Nagyon megcsinálták. Párszor már ezt megnéztük, és ez az animáció, ez brutális, és igen, egyébként ez ehhez a bajnoksághoz van. Itt van például a Kvilina. És amúgy jól néz ki, mint 2, sőt 3D skin. Jól van, Jacsi, de mondjuk rám nézel, arról is azt mondod, hogy maximum vagyok, nem tudom, kb. 20 éves, nem? Ja, szinte brutál jól néz ki. Ezek a kínai világbajnokságok, ezek mindig elképesztőek voltak ebben a szempontból. Ezeket mindig jól megcsinálják. Például volt, de most évelején volt szintén bajnokság Kínában. Egy ilyen nemzetközi. Ha nem tévedek. Az ing, itt van rajtam az ing. Requiem. De mit nézel? Ez szerinted mi rajtam? Azt a kur... Ajaj! Ajaj! Hoppá! Oh, ez mennyire epik már. Na. Azt a... Ez már tényleg olyan, mint egy valódi e-sport verseny. Ott vannak a gamerek, chat. Egészen epik, mit is mondhatnék. Hát igen, ami az év végére egy ilyen bajnokság azért elég jó adja. Beigazgatják őket. Ami nem rossz, jó ez, menő. Ó, és itt most, hogy be is mondják a nevüket, azt hiszem úgy mennek. Aha, nagyon menő. Igen. Menő, jól van. Kéne hype-olni. Kéne hype-olni őket, Carol jól csinálta. A Joker így van, Carol a sztár. Ó. Oh. Mi is szeretünk, kecaj. Na, végre valami. Végre valami. Talán Monster majd valamit csinál. Monsterből kinézem, hogy ő majd ott. Amúgy a Pensuri kiejtve amúgy rohadtul menőnek hangzik. A páncélos harag. 接下来有请 Hit and Run 战队登场 ，Mineros。 Marcel! Never!
再次欢迎两队选手。现在他们距离冠军只有一步之遥。此刻战鼓已经敲响，谁能一举夺回永斋桂冠？让我们共 Tényleg 同 volt egy 见 olyan 证。 film, Kung Fury. Abban volt benne. Várjál. David Hasselhoff is. Szóval kínai világbajnokság, Grand Final, egy Inville házi bajnokság, hát ilyen, ez van. A végén valóban együtt akkor kezdünk. With the mine Nice and the az cliff 1-1. ban, and cliff ban. Oh my word, this is spicy already. Rohó szerintem megint Maybe a bit of 1-1. misinformation coming our way. Prokopka follows it up. Maravanka's out, goes Towns coming Ghost-szal nem through. tudom. Opur looking like they're here with a plan. Himmelsdorf as well. Szerintem vége Jordan, lesz this is egyébként. gearing up to be a Az spicy első, one. szerintem az első 8 csatában eldől. Down Himmelsdorf somewhere in there. Both teams like to play that map. I think mine's a bit of a curveball, definitely, and that's probably what you want to see. Ha nem is Ghost-szálon, de Himmelsdorf annyira 1-1-es térképben bármi lehet. És nem is Ghost-szán 1-1-es, Himmelsdorf meg olyan, hogy 2-0. A kék korábban a Mori csenesek voltak, a vörösek meg ugye a G-ketesek. Hát mindegy, ők tudják. Gaming tudja. Ja, a bet már nem működő hatékony, de régebben működött. 10 izgalmas választás. Látunk már ilyen taktikát, pont a G2-től, akik korábban vörösek voltak. Az nem jött be. 2 BZ flanker, ugye, miközben vagy a cap. Abban a körben egyébként az Inville megverte a G2-t. Ilyen hasonló volt minden. Talán ebben a körben ugye az Opur nem küldi be a BZ-ket. Egyelőre még. Try to pump the response from hit and run, but they've given up full control of mid, and so they are bleeding a lot of HP. Őszintén szó, szerintem mikor én elkezdtem, hanem inkább mikor befejeztem, ők szerintem utána kezdhették el az e-sportot, szerintem. Mert nem emlékszem arra, hogy régebben a lengyel csapatokkal nagyon szenvedtünk volna, talán az Evil Panda Squad volt az egyetlen abban, talán Max Piotr volt benne. De őszintén megmondom, hogy nem emlékszem egyáltalán rájuk. Azt hiszem, ők ilyen új generációs játékosok. Rám Piotr kivételt tényleg. Vagy Piotr, nem tudom. Because Opur is getting absolutely wrecked. They're driving into a crossfire. They've given up so much HP, and I have to say this is a failure of an attacking side from Opur. Ezt lehozza a hitenrán. Nagyon hasonló volt, amit csinált a G-ket. Támadó oldalról Mindson. Megfogták azt egyébként az invilesek. Nem mint a hitenránasok. Hát igen, az a baj, ugye, hogy Orzekék a 260 TP-vel belementek egy ilyen keresztűz pozícióba. A BZ-k ugye 2v3-ban harcoltak, T100 eltele meg azán tud mit tenni. A Csé egyszerűen erősebb ebben a helyzetben, ez egy tiszta győztes kör a védőknek. Amit most látunk, az nem a játékos nézete, hanem amikor ugye tolja a Wargaming a streamet, akkor ez egy külön mód. Hát ez gyors volt. Mondtam nektek, a Mainz egy ilyen 1-1-es térkép, a védő oldal eléggé hatékony. Jól támadni ezen a mappon, Mission Impossible. Na, iden run, baby. By now for them to lose their pick, but and just booming them with that high DPM. So I'm very excited to actually see what Hit and Run is going to do here on the attack. They're going to try and do something very interesting.
Well, the attack's starting to take shape. The CS63 and the TVP driving towards the hill. They're gonna take it. Let's see if they take damage for it though. As they Agresszív támadás, tetszik. A keresztűz sokat számít majd. Mennyire mennek a lövések. Eléggé. Ez sokat számít. That said, they do have a little bit of an overmatch actually down here on the bottom island. They do have a 2-on-3. In theory, though, that extra CS63 doesn't really want to get involved. Kubash, he's down to a one-shot, never almost there as well. In fact, could be. Erre szíves. Lényegében ugye minél rossznak kéne nagyjából szólózni az oldalt, de ebből ugye kivégezték. Ilyes héttel, high-roll-lal hozzá kell tenni. Borrel egyedül Mausszal bajban van. Ugye egy TVP hátulról flankel, nem érnek be időben. Pozíciók jó, de rendkívül sok 0 HP-nél lévő tank van. Meg ugye a HP differencia hatalmas. Most ugye egy tankrőnyben vannak. Vagy Ország tud hibázni, vagy hibázhat párszor, de oda kell figyelnie. Fontos kill. Piotrix elvérzik. Az pozícióban játszott. EVP meg csérintézték. Hát igen, egy high-roll kéne, ugye Orzaknak high-roll. RNG kérdés, ebbe adja, az neki hatalmas segítség. Ha nem adja be a játék, az szívás, és nem adja be a játék. 4-30. Get one more shot off here before he goes down. It would be nice to at least slide one more through. And igen, meg lehet. Azon a ponton meg lehet. A dom control Opur számára fontos. Illetve, hogy van valamilyen színű mid controljuk a Rolf miatt. Amúgy Marcel hatalmasat mehetnek kicsivel több HP-n. And that means that they cannot simply start brawling. You can even see WCI here using that stone against the flanking CS63 that he possibly doesn't even know about, but you can see WCI, he's just going to play hold down. Amúgy Piotrnek megérné kivégezni a 60 TP-t. Or make that a 1v2 as Olzak probably also eyeing his way, or at least the eyes set on towards him. Hit and run, the timer is on 2 minutes and 3 seconds. Papíron, hogyha mondjuk Piotr ugye rámenne Kecajra, akkor mennyit vesz itt HP-ban? Ez nem lesz meg az a baj. Egy lövés kéne még hozzá. Ja, egy lövés hiányzik. Sőt, 2 hiányzik. A Carol felfordul, akkor egy Piotrnak be kell tolni a Kecajra. Meg is tolja. Carol visszafordul. Elrontott a lövését. Fontos kill, nagyon fontos kill, 1 perc van hátra. Az esély megvan. Carolnak még a domból kéne valahogy megszereznie. Elintéznék Monstert valahogy. Ez így jó lehet nekik. Carolnak el kell vinni a Monstert. Nem is van. És akkor a dombot meg kell tartani a 260 TP-vel, kevesebb mint 1 perc. El kell meg futnia Piotrnek, elvinni a Panszjurit, és onnantól beved a másik 2. Kerolf pozíciója elég OP. Kerolf az MVP lehet. Piotrnek be kell futnia, ha ő befut, akkor onnantól kezdve mert Marcel. Kuba az úgy tűnik, hogy ott marad most már. Az Kerolfnak jó pozíció. Kerolf lekerült chat. Ez a csata Kerolfé. 1v3-ban lehozza! Karolf driving out of the proxy of the hill, driving towards behind, back away from the house. Piotr is dropping down, 6 seconds, that means no reload available anymore. Nincs ideje a hit and runnak. Még 10 másodperc, és megnyerték volna támadó oldalról.
Na ennyi. Kerolf chat. Mindenki azt gondolta, hogy Kerolfot kár behozni. Erre Kerolf MVP. Egy az állás. Spotter TD-k, mi? Hát ez nem meta egyáltalán. T100LT Pro egyáltalán nem meta, duplás térvé. Láttunk ilyeneket a Világbajnokságon pár héttel ezelőtt. Behoztak ilyen badge-öket akár, duplás térvé az nagyon bátor. Ez elég masszív eddig. Viszont Mauszon középen. Ilyeséttel Mauszokat intézni necces. Kérdés, Rex-el tudják spottolni. Na, erről beszéltem, látom, milyen könnyű a Mausznak akár tartályt lőni, akár a murákkel brutálisan könnyű. Hát ja, ilyeséttel mondjuk lassú, ugye, a Maus kill. Bár rohadt gyorsan megoldották. Egy átlag játék is egy ilyen Mausszal szerintem szenvedett volna legalább egy percen keresztül. Hát ebből látszik, hogy mennyire jó hiten rám. Egy Mausz így egy volt. Armor, alpha, anything like that. So basically now we do see the double I7 of T-Sec and Pants Fury starting to drive down that 1-2 line, but only Monster in that CS63 would be able to support Conrad. Ketzai already starting to drive further. He finds Monster. That is a lot of information, but Ketzai gets spotted in turn. That is a huge problem for the side of Opur. Szerintem nem annyira nagy probléma. Mondom, hogy várjál, de probléma, mert a T100 Opurrál játszik. Azt hittem, hogy hiten renne van a T100 LT, akkor probléma, akkor tényleg probléma. A chat, erre bárki számított? Amúgy igen, nagyjából legában vannak a vazatok. Amúgy ez teljes mértékben taktika. Teljes mértékben taktika, nagyon jól csinálják. A hidden run játékosai nagyon szép taktikákat tolnak be. Szerintem az sokat segített, hogy a duplás TV ellen ilyen hamar megindultak. Nem volt ideje a két tévének igazából beállni a pozícióra. Taktikáig hatékonyak brutálisan. És nem kockáztatni, hogy ebben a körben a hiten run rögtönzött valamilyen szinten. Nem 100%, de brutálisan jó volt ez a taktika. Ez ellen, a duplás térvé, dupla Maus taktika ellen. Szerintem kockáztattak és rögtönöztek. De csak egy tipp. Ezt majd talán mondják a véginterjúban, vagy valami. Szerintem ez egy rögtönzés volt. And that is because hit and run storm into this grand final with not one, with not two, but three convincing rounds. Yes, they are only able to convert two of those into actual countable victories, but man, ez szép játék volt. Ne a Piotrix legutóbb tolt egy 1v4-et, S-térvével, vajon most menni fog neked egy V7. Legutóbb Piotrix le kell vissza 1v4-ben, de most nyilván ebben a körben viccen kívül nincs esélye. You could already see he had taken his hands off the keyboard. It doesn't matter at this point, as it is going to be hit and run 2, and Opur 1. Szép volt, nagyon-nagyon szép volt. Hiten rán akkor megnyerte a harmadik csatát. Igazából az Invil mindenképpen megnyerte a bajnokságot. Kérdés az, hogy a hiten rán, vagy pedig az Opur a legvégén. Fogja majd meg a serleget, igazából csak ennyi a kérdés. Az Inviletnál behúzza. Ez hasonló volt, mint ami történt ugye előző mérkőzések egyikén, a Falcon ellen.
not consistent. Though I wonder how this is going to play out. It's going to be a massive brawl. Who wins? 4 IS-7s up against 2 IS-7s and 2 CS-63s. There is an E5 at the back there and a Super Conk helping out, but rombolás az absolutely obliterated and Opur. This az might be a eléggé good betett. opportunity for them to bring this one back to a 2-on-2. What an absolute mess, but it's exactly what I said. Maybe you just have to beat Hit and Run at their own game. Exactly the repeat. Nem mit gondoltam, most mindenki rátolt az Opurra. Vajon megért rátolni az Opurra, ez itt a kérdés. But the HP are good for Opur currently. Conrad going to be the focus probably, or make that Kubosh as he goes down towards one shot. Osek going down as well. How are Hit and Run staying in that game? Well, Kubosh isn't at that point, but Opur, they need to get further kills on the board. They need to get Conrad out of the game. They need to get unspotted with Piotrix and Karolf after to be able to create crossfire. Well, no doubt they will be able to get Ezeket a fogadások kicsit túlengedem. for the reloads to come through for those IS-7s. In the meanwhile, Minaros is getting some free farm in there, but okay, it takes one extra shot, not too bad, not the end of the world. Piotr in the CS-63 going to try to duel a Super Conk. I'm not sure that's going to Igen, úgy emlékszem, ezt bejátszották egyébként a Falcon ellen is. Ugyanígy betolták, hogy a védő oldalról az 1-es 2-est, és mindig beleszaladtak ebbe. Battered, it's gonna get bruised, that's gonna get beaten into submission by Opur once again. That cheeky 1-2 line opening with the double I7 double CS. 2-2, bár nagyjából ami próbálni erre számítottam. Second time of the day in the second match of the day. Hit and Run trying to be cheeky. Hit and Run ending up looking stupid. Yeah, what I will say is actually for Opur, I think this is a Mit really big mondott? win. It kind of shifts the momentum. Kimondhatja egy kommentátor. It's the first time that it hasn't felt like Opur have looked like the worst team in a map. So, you know, they've kind of ground it out. They've gotten through the hard yards 3 rounds in a row. Hit and Run look like the better team. And yet, now, after the 4th, the scoreline is still going to be 2 apiece. Easy, guys. Just do it. Just do it. But yeah, exactly. Marcel there trading one out against. Ami valóban ritkán ennyire defenzív az Opur. Nem is defenzívek, inkább megfontoltak. Ritkán látni őket ennyire lassan játszani a játékkal. Yeah, I can't imagine this is going to work out very well for them, considering there's 2 CS-63s on the A line. They haven't got firing angle at the moment, but they are looking for one, that is for sure. Ketsai is pushing his way forward as well in the mouse. Na ugye azt nézzétek, hogy amikor például, ugye mondtam nektek, hogy a kínaiak elrontják az A4 betámadását, ez a városrész, ahol ugye most Ketsai meg Orzek játszanak mouse-szal kell. Onnantól, hogy az megvan, hogy az A4-et lehet támadni. Egyébként ez nem rossz taktika az Opurtól. Kérdés, hogy a Hit and Run tud erre időben reagálni. Ugye van kontroll az A4-ben, tehát innen nem tud kepet lőni a Hit and Run. Van a város közepén kontroll, tök jó. És amilyen szinten tudják tartani a déli oldalt, minimálisan tegyük hozzá. 2 E5-ös, meg ugye a cap zónában nyomás az ellenfélem. Ressus pozíciók rosszak. El tudnak menni a mouse-okkal, de kérdés, hogy megéri nekik. Meg kell tenniük, meg különben nincs handicap. Myros flanker pozíciója fontos, ha az nem lenne, akkor ugye a mouse kijátszhatnák az ördösökkel. Ez egy hiba szerintem elfordulni. Együtt maradtak volna, Conrad meg a szerintem ez a Scar volt. Majd meglátjuk a végén. Persze mind a 2-5-tel elviszik az ellenfelüket, akkor jó, de én egybe tartottam volna a 2-t. Monster picks up Pan's Fury, making it a 7 versus 5. Opur not able to keep those tanks alive here, as never with another big one into Ketsai. Az a baj, nem látom, hogy pontosan mi hol történik. Nagyon rossz a kamera ebben a körben.
kills just keep on coming. Conrad, the next one to the grave, making it a 5 versus 5, but hit and run still with the HP advantage. Mine elvitte az ötöt, ugye mire elmegy szólóban. Mine kettőle pattantak a másikról. RNG, ez minden. Hátulról 60 TP, most. Meg is, össze is hozza. That picked up Karolf either way, helping his buddy out. It is 5-on-4. Look at how many one-shots there are available. Van valami a D3-ban, egy mouse, azt hiszem, igen, Ketzai mouse-szól. Ja, miatt nem tudja Kubász betámadni Piotrixot. Viszont 1 percen hátra. But I just don't think they're going to be able to get it done. Piotrix, that's a nice shot to slide through onto Kubash, who has a broken gun, which will make this Ezt valószínűleg a hitelen behúzza. Szerintem nincsen pozíciója az Opurnak. Itt talán mondjuk még ez meg lehet. Az A4, de van egy IS-7, teljesen délen, azért szerintem nem tudnak elmenni. Ja, azt valószínűleg elrontották, de nem tudom mi történt, mert ugye azt pont nem mutatták. Mi a város figyeltük. Hát így meg már nem számít, hogy elfutott az IS-7, így már mindenképpen gyerekítni rám. Hát igen, nehéz így beütni a mouse-t. Igen, hát igen. Most az idő 14 óra, ilyen 24 óra környékén van Kínában az idő. Nagyon agresszív támadás eddig, amúgy Hidden részéről. Jaj, az rosszul néz ki. Igen. Ugye előbb már lőttek el valamit Rexáron, és ugye már el van használva a riperje. Szóval nem tudom be még egyszer. Jó, hát itt az RNG azért egy kicsit valóban közbeszólt. Lusz nagyon okos, egyébként a Hidden abban a szempontból. Mouse-okkal megtartja a város, de a város szélén, ergo ugye az Opur nem tudott rájuk támadni. Nagyon okos, nagyon jó döntés volt. De szépen lassan a Hidden szerez magának meg kontrollt. Ha valaki játszott ezen a térképen versenyt, vagy csak úgy simán roham játékmódot, az szerintem tudja, hogy a szárnyak ezen a térképen rendkívül fontosak. Nagyon jó egyébként ennek a mapnak a dizájnja. Tehát, hogy a városban van a capzóna, mindenképpen kell hozzá nehéz tank, gyors közepes tank per nehéz tank is, mert a szárnyak nagyon fontosak. Nem tudsz a városban játszani addig, ameddig ugye a külsőről lőnek téged. Igen, például ugye Karolf is szemből a 2 mouse hátulról, ami ugye meg a bobzsektek. Nagy rossz már megint 3000-nél tart, ismételten csak MVP-vé válik. Opur rosszul áll. Egyedül ugye az idő. Talán amúgy most jó lehet az Opurnak, hogy ugye Konráddal, mert minével a városban tudnak végezni, majd valamilyen szinten túlélnek és nem engedik, hogy az ellenfél tudjon foglalni, akkor talán lehozhatják, ennyi az esélyük. Na ez a baj. Ez baj. A mouse-ok a városban lehalnak, be kell jönni Super Conquerorral. Ez így baj, ez így nem lesz meg nekik. Az nem számít egy újítás. Monster there in the team captain also with good focus fire into the mouse. Ozek down towards 4 HP does get another kill, but it's not going to help. Yeah, and again another really good example of how good Hit and Run are at juggling the aggro on their tanks. Hát a szíves, lepattanó. Is this still possible for Opur?
don't think they can get the reset. They've got some kills in there, but the reset's going to be a bit too much for them. And hit and run will cap out. Yes, they will. Igen, sajnos. A small chance, a slim chance. I wanted to keep it there. But Sajnos. hit and run, get break point. Valószínűleg egy gyors kezdés. Szerintem ez a kör el fog dőlni eléggé gyorsan. Ilyes hetekkel, meg bobjektekkel, meg 50B-jön nincs értelme szórakozni, meg játszani a különböző pozíciókat, be kell menni valahová. De hová? Ez itt a kérdés. Az kemény. This is an interesting one. It looks like Opur wants to try to take hit and runs game to them. Marcel will set up inside the Karov pozíciója, nagyon trükkös. 50B szerepe a dombon nagyon fontos. He's getting shots coming through from the hill. The 50B of Monairos has been able to dump out a clip already on the reload. Monster on the run, but Marcel Fiam, Monster elmenekült. Ja, az, hogy foglalja a Run az egyes bázist, hogy ezt széthúzza kicsit az Opurt. Azzal, hogy széthúzzák az Opurt, lehetőséget adnak az 50B-nek még egy tározásra. Monster elmenekült, viszont a csatából kiesett, ahogy amúgy Kerolf is. Jó, Rexer pozíciója nem rossz, kell egy ellentámadás egyébként az Opurra. Meg is történik. Aha, 50B nem lát rájuk, le kell jönni a dombról. Kerolf bajban van. Nehéz megítélni, nagyon szoros. Monster talán tudja vinni Kerolf az A4-en, azt nem látjuk. A gyújtás, Orzekre esetleg. Jó törjön 0 HP-s. Az Opur itt amúgy nehéz megítélni, nyerhetnek, de nagyon necces. Beviszik a lövéseiket Konradra hátulról, a bobjekter nagyon fontos. Előnyben van a Run. Kerol felvérzett. Valóban Opurnak támadnia kell, tolniuk kell, amíg az 50B flankedést tölt. Az 50B-vel Myros abszolút MVP eddig. Egyébként is elterelve az 50B-t, annak adják, aki nagyon jól játszik velem az 50B-vel, nagyon jól kell játszani. El kell vinni Kubaszt hátulról, mine érkezik. Piotrix éppen csak, hogy megúszza. Izgalmas végjáték. Kupalövések. Ez szoros, ez brutálisan szoros. Monster max egy lövés. Így lehet, hogy lesz 2. Így viszont lehet, hogy lesz 2. Lesz a második, és összehozza. 1v3. És nincs meg egy tárból az Opur Myrosnak. Pont nem lesz meg egy tárból ez a 3 tank. Kell hozzájuk 5 lövedék, ahogy számolgattam. Az jó lehet, el kell kapnia. Holy moly! Nem, ez nagyon túltolta. Az elég, hogy a Rexert elviszi. Kupolalövés, kupolalövés. Ebből még bármi is lehet. Holy mother tracker, na jó, várjatok. Myrosnak támadnia kell. Igazából Piotrix egész addig jó helyzetben van, ameddig ott tartja az 50B-t. Viszont a Piotrix lő és hibázik, akkor vége a versenynek. Innentől annyi. Piotrix ott tartja. Wow! Az igen! Wow! Az Opur játékban marad.
Megcsinálták Scheff. Na jó, hol tartottunk? Volt egy rövid 30 perces szünetünk technika miatt. Darab 60 TP, igen, Maus LT és 705 el, és a dombon tolja az egész Opur csapat. Az a kérdés, hogy vajon ez eltűnhet-e a védőknek? Sending Orzek towards lower side, and everyone else is sort of a march of the elephants with those heavy tanks over the hill. It's really just a handshake, isn't it? Like Opur, they take the hill, Hit and Run says, you guys can have the hill. Sőt, azt nézem, hogy a döntőre még amúgy maguk ugye a színek is módosultak. A régi színeket leváltotta ez a kék-piros, amúgy jól néz ki. Na jó, aztán Rannak Ronja kell vissza. Ez ott az HP elvesztése. Ez jó lehet, ez a támadás bejöhet. Ez egy nagyon jó. És rohannia kell vissza a védőknek. Jó ez a támadás eddig. Rendben vagyunk. Fú, be akarják támadni a Maust. Ja, Kecai permatrack. Azért nincs a cap taktika. 50 ennyi volt. Az 50 ennyi volt. Ajaj, Tiseknek vissza kell mennie. Tisek kap még egy reket ott a vége. Ott visszaér. Ez nagyon izgalmas eddig. Ez eddig nagyon-nagyon izgalmas. Ez amúgy az Opurnak meg lehet. Jól csinálják, okosan játsz. Ez a flank nem biztos, hogy beválik. Ja, az a flank az lassú lesz. Martel érkezik 50 B-vel. Martel nagyon pontos pozíciót játszik. Az Opur rosszul áll. Ez a körbeflank, ez nem biztos, hogy jó nekik. Ennek itt a vége szerintem. Marcel az 50 B-vel szerintem valami jó pozíciót játszott meg. Igen, ugye a HP az szoros, csak ugye az Opur az 2 tankot vesztett el, és ugye még mindig ott az 50 B, amit tudja majd tározni őket hátulról. Ott be kell menni. Ott valóban be kell menni, és akkor ugye kiesik az ES-ét meg az 50 B. Viszont Kerolf ugye nem tud beérni, Kerolf hátul az 50 B színét tározza mindjárt. Az a flank lassú volt. Az a flank lassú volt az A8 felől. És Marcel ebben a körben MVP egyértelműen. And I think Hit and Run have just about done it in the World of Tanks Championship International as Pun's Fury gets shut down. It's only Orzek remaining. Nagyon jó volt. Nagyon jó volt a védő taktika. Támadó kicsit talán lassultak. Ez kemény, Vigasszágról így feljönni, majd megverni ott 3-ra az Opurt. Eddig az Opur veretlen volt. Yeah, the rest of the team, Matsu is up and hugging, and look, Key, I think the takeaway from that round is if you are playing a team that you are intimately familiar with, 8. csatát. don't try and bait them to overpush, because they are going to read that instantly. Absolutely, Hit and Run, what a stellar performance, what a lower bracket run. They are going to move over to meet their friends, their opponents of Opur. What a sight to behold. Wow, I mean, Jordan, what a run from Hit and Run, that lower bracket Cinderella run from start to finish, first rounded by Falcons. Yeah. And they bring it all the way back and take that trophy. Great storyline, really a great storyline coming through there for Hit and Run. You got to give commiserations, of course, to Opur, but at the end of the day, this moment is all about Hit and Run.
Yeah, I mean, they've earned it, they've worked hard, they've Hát a pushed, végén they've azt hiszem, hogy absolutely lehozták, az thrust egész themselves elképesztő to volt. this grand final. 你们的冠军奖杯。 We can lift up the trophy now. 他们是2023年 WCI 坦克世界国际冠军赛国际决赛的总冠军，他们是来自于 Hit and Run 战队的 Millers、Marcel、Never、Kubash、Monster、Grand 和 Piotr， 让我们记住他们，恭喜！ És ott van. Congratulations. És ott az első 哇， helysett. 这是一场真的是确实让人觉得很酣畅淋漓，同时这一路走来的冠军之程真的是太艰难、太不容易了。接下来，请每个人跟大家分享一下他们的这个冠军心得。 What a comeback. Congrats. Well, would you mind to share something with us? Every one of you. How are you feeling right now? No. Please, every one of you. OK， 首先有请 Wow! Igen. Start from you then. Kubash。 How are you Ja, a feeling? master azért örül, úgy látom. Well, Ja. basically, I think it's so overwhelming. I don't know what to say. Like, it's unbelievable moment. Like, I just want to cry and tear. Oh. 太不可思议了，我都不知道如何形容我现在的感情，我感觉我快要 Hát 哭 igen, 出来了。 erre nehéz mit mondani. Millers， 请你分享一下。 How are you feeling? To be honest, I'm not really surprised we won this tournament. Már ott 坦白 kemény. 讲，我其实并不惊讶，我觉得我们就 maybe 会是冠 I'll 军。 pass the mic. 啊，好，请我的伙伴来 Ő 分 így 享。 tervezte. Tehát, hogy ez egyértelmű volt, mi nyerjük meg. Nem Never lepő. please. Very, very happy. Boldog. 非常 Ő 非常高 boldog. 兴。 Even though I didn't play, I'm very proud of my team and my teammates because we did it together. Büszke a And csapatára. I think they deserve the applause one more time. OK。和团队感到骄傲，我们值得再有一次掌声。最大的掌声送给他们。有请。 Please。 I'm so happy that I can take part in such a great event. Ő is boldog, hogy 我 ennek 非常 a 荣幸和高 része 兴，我能 lehet 成为 ennek 这 az 个胜利的一 eseménynek. 份子。 Guys, I'd like to say really thank you that you were supporting and you were cheering for us. That was really pleasure to be here támogatást, and szurkolást. to actually win that, right? That was very stressful, especially that we lost against Falcons and we had to, let's say, I'm sorry for those words, but we had to clear other opponents to the final. So thank you so much for you and also I'm really happy and Szóval, proud of hogy my team megtörténik that az we emberesség managed a to polgon win ellen, it. és hogy nehéz volt visszajönni. 谢谢大家，感谢所有的每一个人，整个旅程确实太不可思议了。我们一路从败者中打了上来，真的 Thank 太 you 难 for 太 watching 不容易。 and thank you for cheering for my team. Applause for my team! 谢谢大家，我们 Köszönjük, 队伍 néztetek. Jó 无敌队伍 volt. Köszönjük a figyelmet. What can I say? We did our best. Thanks everyone for cheering. Köszönjük 我能说 mindenkinek 什么呢？我们尽最大 szurkolásért. 努力了，取得了好成果，谢谢大家。好，那么接下来呢，让我们有请工作人员为冠军战队送上冠军奖金牌，有请。 Please kindly present the check, please. Na most oda visszük a sok pénzt. Bizony oda. Oda visszük a sok pénzt. 他们实在是太棒了。 Amazing team. OK， 那接下来我邀请他们来到舞台的前方，然后有请现场的媒体朋友们帮我们记录下这一难忘的瞬间。 Well, please step further to the audience. Let's capture this glorious moment. Please look at the camera, please. 接下来我邀请现场的所有朋友们以及所有的媒体朋友们，跟我们共同见证这一时刻，让我们的摄像机，让我们手中的相机定格这一刻的加冕时刻。 25 mission nagyjából. Congratulations. OK， 那今天呢，在现场我们的冠军战队呢也带来了属于他们的一份奖品，要送给现场的观众朋友们。那接下来呢，也是有请他们来到我们的舞台下方，为大家送出这样的一份奖励。OK， 接下来有请 Hit and Run 来到我们的舞台下方，为我们所有支持我们坦克世界的所有观众朋友们送出这样的一份奖励。
Ez jó volt. Nagyon régen volt már ilyen eseményem úgy ebben a játékban. Mondom, legutóbb kb. 6 éve. 这一战确实太不容易了，他们打得非常非常的棒。来，有请库巴什，有请大家来到我们的舞台的前方，送给大家。那同时有请现场的所有的朋友们，帮我们稍微维持一下现场的秩序。2023 WCI 坦克世界国际冠军赛到这里呢就结束了，再次恭喜 Hit and Run 战队，感谢所有奋力拼搏的选手。同时，我们还要把最诚挚的敬意送给陪伴坦克世界的所有的指挥官们。未来如星辰大海般璀璨，希望我们能继续踏上新的征程，启程向巅峰。我们下次再见。Köszönjük a figyelmet!